mennyit legyen levegőn egy baba. Az a jó, hogyha annyit viszitek levegőre, annyit vagytok levegőn a szabad ég alatt, amennyit csak tudtok. Akár naponta 4-5-6 órát. Nyilván ez tavasszal meg nyáron sokkal könnyebben kivitelezhető, mint ősszel meg télen, de igazság szerint ősszel is és télen is nagyon fontos lenne, hogy ugyanúgy több órát töltsünk a szabad ég alatt a babával és a kisgyerekekkel. Most olvastam egy nagyon jó könyvet. Az a címe, hogy nincs olyan, hogy rossz idő. Ezt egy svéd nő írta, egy anyuka, 2 kislánya van. Ő az Egyesült Államokba költözött, tehát volt összehasonlítási alapja azzal kapcsolatban, hogy milyen felnőni Skandináviában, és milyen felnőni az Egyesült Államokban, vagy legalábbis, hogy milyen a gyerekek élete az Egyesült Államokban. És hát elképesztő, hogy micsoda különbségek vannak a világ különböző tájain arra vonatkozóan, hogy mennyi időt töltenek a szabadban a gyerekek, és hogyan teszik azt. Tehát ami Svédországban egy teljesen normális dolog, hogy szinte egész nap kint vannak a gyerekek, az erdőben játszanak, legtöbbször már egészen kiskorukban is egyedül elengedik őket a ház fél 1 kilométeres körzetébe. Erdei iskolák vannak, nagyon sokan járnak ilyen sulikba, ovikba, előkészítőkbe, addig Amerikában abszolút elzárkóznak, a legtöbb területen elzárkóznak a szülők attól, hogy sokat legyenek kint a gyerekek, és legfőképpen attól, hogy rossz időben kint legyenek a gyerekek a szabad ég alatt. Nyilván ez is területenként változik, de ahova Linda költözött az Egyesült Államokba, ott azt tapasztalta, hogy ez gyakorlatilag teljesen normális volt már 2016-ban is, amikor írta ezt a könyvet, hogy szinte semmit nem voltak a gyerekek a levegőn, és hát valószínűleg ez azóta még tovább gyűrűzött ez a probléma. Olyan szinten nem voltak levegőn a gyerekek, hogyha volt olyan nap, amikor esett az eső, és a szülők mentek a gyerekekért az iskolába, akkor még a szülők sem szálltak ki a kocsiból, hanem autóval álltak sorban az iskolánál, és walkie-talkie-val mondta be a tanár a belső térbe a másik tanárnak, hogy melyik gyereknek jött meg a valamelyik szülője, és hogy akkor ő kisétálhat a fedett részen, és beülhet a kocsival, tehát gyakorlatilag szinte nem is érte eső. Szóval ezzel szemben pedig Svédországban akár hóesésben és esőben is órákon keresztül kint játszhatnak a gyerekek, az iskolában is teljesen normális, hogy órákat töltenek kint minden nap a szabad ég alatt, és ez elképesztően jól fejleszti őket, fizikailag is és mentálisan is, és nagyon sokat ad nekik olyan módon, hogy kialakul egy olyan kapcsolatuk a természettel, ami hát tulajdonképpen létszükséglet és utánozhatatlan, tehát semmivel nem lehet pótolni. És hát igazából ez az igazi élet, amikor az ember tud a természettel kapcsolódni, és tud jelen lenni, jól érzi magát az erdőben, egyszerűen kikapcsol az agy, és pontosan olyan impulzusok érik a testet és az elmét, amire az embernek igazán szüksége van. És ez az, amit már a babáknak is jó elkezdeni megtanítani, minél többet a szabadba vinni őket, ahogy elkezdődik a mozgásfejlődés, nyugodtan leteríteni egy pokrócot a földre, és oda letenni a babát, hadd forogjon, gurgulázzon,
mozogjon, amilyen mozgásokat már tud, azt nyugodtan csinálja a parkban, egy pléden, és nem kell mindig babakocsiba lenni, babakocsiba tolni, nyugodtan lehet hagyni, hogy mozgolódjanak a földön, és nekünk is jó érzés lesz látni azt, hogy milyen jól tudnak gyakorolni. És ugye a friss levegő nagyon jót tesz az agynak is, a tüdőnek, és hát az a napfény, ami kint ér bennünket a szabad ég alatt, az összehasonlíthatatlan azzal a fénnyel, amit bent a lakásban kapunk, akárhány ablak van a lakáson. Úgyhogy nagyon jó, hogyha ezt már babakorban, kisgyerekkorban elkezdjük tanítani a gyerekeinknek, a babánknak, hogy a természettel való kapcsolat nagyon fontos, és rengeteg dolgot tanulhatnak, és nagyon jól fejleszti őket a természetben való játék, a mozgás, az, hogyha az erdőben tudnak barangolni, mindenféle textúrákat fognak meg, illatokat éreznek, fényeket látnak, színeket látnak, fára másznak, saraznak, vizeznek, pocsolyába ugrándoznak. Tehát ez egy nagyon, szerintem egy létfontosságú dolog, hogy ezt megtapasztalhassák a gyerekek, és nyilván ehhez az is kell, hogy ne azon járjon folyton az eszünk, hogy úristen, most koszos lesz a ruhája, és akkor majd megint mosni kell, hát van mosógép, ki tudjuk mosni. Fontosabb a gyerekek szabadsága, és a szabadban töltött ideje, és az, hogy ezáltal fejlődjenek szenzorosan is, és hogy minél később kerüljenek bele abba a körforgásba, mókuskerékbe, akár a digitális eszközök világába, ami teljesen elveszi tőlük ezt a lehetőséget, és ugye, hogyha rákattannak a telefonra, vagy a játékokra, a számítógépre, akkor nagyon nehéz már őket kiráncigálni a szabadba. Úgyhogy én arra bátorítalak titeket, hogy menjetek minél többet, csak elkezdeni nehéz. Nekem is volt olyan az életemben, sőt nem is olyan régen, most amikor nagyon hideg volt, volt, hogy 1-2 napig ki sem mentünk a levegőre, de ez a könyv, ez most nagyon szemfelnyitó volt, és ahogy végig mentem rajta, folyamatosan aha élményem volt, és azt mondogattam, hogy igen, ez kellett nekem, hogy lássam, hogy ez tényleg mennyire fontos. Nem Svédországban élünk, meg azért nem olyan a környezetünk, mint ott, de mindenhol lehet találni szép parkokat, vagy erdőket. Azért általában mindenkinek a lakóhelyének a közelében van valami olyan terület, ahova ki tud menni a természetbe. Nagyon-nagyon meghálálja magát, és meg lesz a gyümölcse, higgyétek el.